Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat a mikrofonnál, Király Tamás, ez pedig a Kérdezzen Nógrádi Györgytől mai adása a megújult formában, bár a tanár úr ezt nem látja, de új borítóképpel, új arculattal jelentkezik a műsorunk, reméljük, hogy örömmel fogadják. Nógrádi György pedig itt van a vonal túlsó végén, jó napot kívánok, köszönjük, hogy fogadja a hívásunkat. Én köszönöm szépen, jó napot kívánok! És még mielőtt belekezdenénk a mai műsorban, mindenkit arra bátorítunk, hogy iratkozzanak fel a csatornánkra, és ha mellette a csengő gombot is megnyomják, akkor be tudják állítani, hogy kapjanak értesítéseket a videóinkról, illetve köszönettel fogadjuk a támogatásaikat is a képernyőn látható bankszámlaszámon és PayPal-on keresztül, és a videónk leírásában találnak információkat a közönség találkozókról, könyvrendelési lehetőségekről és sok mindent másról is. És a tanár úr pedig a héten magyar kanizsán járt Szerbiában, úgyhogy most a szerb élményeivel kapcsolatban fogjuk kérdezni. Na, milyen volt? Pár évvel ezelőtt voltam magyar kanizsán, boldogan mentem vissza. Az első meglepetés akkor ért, amikor átléptem a magyar-szerb határt, senki nem volt kifelé. Visszafelé egy 6-8 kilométeres sor volt, tehát ez 4-5-6 órát kellett volna várni. A másik élményem az volt, hogy amire megy az ember, rengeteg a menekült, a migráns. Úgy szélén sátoroznak, oda szemetelnek, hogy hova járnak vécére, nem akarok átérni, és a helyi lakosság fél tőlük. Ami még ennél is érdekesebb volt, hogy mesélték azt, hogy Szabadkán gyakorlatilag lehetetlen taxiba beszállni, mert a migránsokkal szállítják a taxik a határa, horribilis pénzekért, és ezzel rengeteget keresnek. Engem pár héttel ezelőtt megkeresett valaki, és mondta, hogy tegyek javaslatot, hogy a határmenti falvakban ne lehessen létrát kapni, hiszen akkor a migránsok távolról nem tudják a létrákat cipelni. Most viszont elmondták, hogy a létra az egyik legnagyobb üzlet, mert a migráns otthagyja a határnál a létrát, a helyiek összeszedik, eladják, a migráns újra otthagyja, újra összeszedik, tehát hihetetlen érdekes. Ami fura volt, hogy magyarban is a főterén, a fűben is sátoroztak migránsok, tehát a helyzet rendkívül nehéz, és a helyieknek elege van belőle. A létra kapcsán az a Vörös Sándor idézet jutott eszembe, hogy fölötted az ég, alattad a föld, benned a létra, de hogy ez tényleg ilyen komoly üzleti forrás egyébként ott? Hát ha megnézem, akkor 20-30 méterenként van egy létra. Megnéztem a szöges drótkerítést, furcsa hangzik, rendkívül érdekes látvány volt, és szóltak, hogy amikor jövünk vissza tegnap reggel, akkor ne menjünk Szeged felé, mert Szeged felé megint 4-5-6 órás sorok vannak, és egy kis határátkelő helyen jöttünk át Üvegházán, ahol 4 vagy 5 kocsi volt, tehát pár perc alatt átjutottunk. Rengeteg a létra, és ez sajnos egy nagy üzlet. Honnan jönnek egyébként azok a migránsok, akik a Délvidék Vajdaság környékéről próbálnak bejutni, például Magyarországra is? A válasz az, hogy senki nem tudja, mert a papírjaikat eldobják, tehát csak azt tudjuk, amit ő bemond. Ő azt mondja be, hogy Észak-Afrikából jött, ő azt mondja be, hogy Pakisztánból, Indiából, Afganisztánból jött, és ami nekem érdekes, jöttek néhányan különböző szegény közép- és dél-amerikai országokból, hogy azok hogy kerültek ide, a számomra fölfoghatatlan, de rendkívül érdekes volt az egész, és még egyszer a helyeknek elege van. Ha megnézem az elmúlt 24 óra híreit, a hollandoknak, svédeknek, dánoknak is elege van, tehát a nyugat-európai kormányok nem egyszer akaratuk ellenére rákényszerülnek, hogy végre valami döntést hoznanak, mert a helyzet megoldatlan. Egyébként jött kérdés a szerb határvédelemhez, így szól, hogy az én kérdésem a szerb határvédelemhez kapcsolódik. Minél nagyobb a magyar-szerb határon a migrációs nyomás, engem annál inkább foglalkoztat az a kérdés, hogy azt a tömeget miért hagyják eleve odáig eljutni a szerbek? Nem tudják a saját határukon feltartóztatni őket, ahogy Magyarország is teszi? Nekem úgy tűnik, mintha a Szerbia olyan kiszolgáltatott átjáró lenne, amit szabadon használhatnak a balkáni útvonal felől a harmadik világbeliek, és a magyarukra hárolna minden, legalábbis a munka oroszlán része ennek megfékezésére. Köszönöm szépen a választ, tisztelettel Borbély Máté István. Egy köszönöm, kettő sajnos igaza van, három jelzem, hogy vizet iszom gyümölcslé helyett, és akkor próbálok válaszolni. Egy, Szerbia az első és második világháború vesztese. Szerbia a jugoszláv omlás, nyertesebb, bocsánatot kérek, a jugoszláv omlás vesztese, ez egy szörnyű nehéz dolog. Szerbiának jelenleg nincs tengeri kijárata, a flottája képletesen elveszett.
Szerbia nagyon szeretne belépni az Európai Unióba. Nagyon nehéz, de én mint egyetemi tanár, hogy mondjam, hogy a belépéstől rendkívül távol áll, hiszen idézőjelben most az ukránok leelőzték, és a valóságban az Európai Unió nem igen akar újabb tagokat fölvenni. Hogy ez miért van, az egy másik beszélgetés témája lenne. Szerbiát arra kötelezték, elnézést, hogy a határait nyissa meg a migránsok előtt, ha be akar lépni az Európai Unióba, szeretne. Következő. A kérdezőnek egy ponton vitatható a véleménye. Az az afgán vagy pakisztáni, aki eljött Szerbiáig, az nem fog visszafordulni. Megpróbálja x-szer is a határt átjutni. Mi a megoldás? Hogy ne jusson el idáig. Hogy védjük az Európai Unió külső határait, lásd a körögök kerítés építenek. Szóval itt a szerbek egy rendkívül kiszolgáltatott helyzetben vannak. Nagyon nehéz a helyzet, és láttam, hogy sok ember elkeseredett. Elmondták nekem, hogy Vajdaság meghatározott részein a faluk falvak előregettek. Amikor 70 év az átlag életkor egy faluba, és három migráns bemegy a kertbe, és ott elkezd lopni, nem lehet mit csinálni. Elmondták azt, hogy bement három vagy négy migráns egy házba, ahol egy kisfiú volt. A kisfiú elkezdett ordítani, az apa odaült, lefogott egy migráns, többi elmenekült. Kihívták a rendőrséget, mire a rendőrség azt mondta, hogy nem tud eljárni ellene. Tehát ma nincsenek meg a megfelelő eszközök. Én megint hagyd mondjam azt, hogy Európa előbb-utóbb elkezd védekezni a politika és a politikusok nélkül is, de ennek elképesztően furcsa hatásai lesznek, ez a jövő zenéje. Ugye nyilván egy kicsit más téma, de pont közösen voltunk a Hit Rádió stúdiójában akkor, amikor a kerepesi polgármester is ott volt, aki például szintén arról beszélt, hogy mivel sok esetben Magyarországon is kevés a rendőri állomány, ezért például ő is feltöltött az internetre egy olyan videót, amelyen egy férfi éppen nagyon undorító dolgokat művelt, és ennek segítségével kapták el, és ugye őt is például jogilag megpróbálták meghurcolni emiatt. Nyilván ez még a virtuális térben zajlik, de lehet-e arra számítani, hogy így szerveződnek minden oldalról, szerveződnek önvédelmi körök, szerveződnek akár a polgárőrökhöz hasonló körök, a másik oldalon meg ugye egyre nagyobb problémát okozhat akár a migráció, akár a bűnözés, meg ez ugye sok esetben össze is függ egymással. Válaszom azt, hogy sajnos önnek igaza van. Ez azt jelenti, hogy ma Európa számos országában elkezdtek szerveződni ilyen körök, mert szeretnék a családjaikat, a vagyonukat, az életüket védeni. A túloldalról, ha csak Szabadkát nézem meg, amelyik itt van a magyar határtól néhány kilométerre, fegyveres bandák vívják élet-halál harcukat, nem elvekért, pénzért. Mert látszik azt, hogy egy migránst mennyiért csempésznek át. Nekem nagyon fura volt, mert Pécs merről mentem át a Vajdaságba, és végigmentem a déli határ mentén. És a magyar déli határ mentén is volt magyar területen néhány migráns, néhány még egyszer, de ott üldögéltek a fűben, mint akinek semmi különösebb dolga nincs. Nyilván ezt Európa előbb-utóbb megunja. Itt el lehet mondani más közép és más Nyugat-Európa státusza. Nyugat-Európa a világot kirabolta, ebből nagyon jól élt és él. Közép-Európának gyarmatai nem voltak, most a németeket hagyjuk, ami kevés gyarmatok volt, azt az első világháború után elveszítették. Tehát nyilván a migráns nem így jön be, hanem úgy jön be, hogy Európa leggazdagabb országaiba akar menni. Jön a tél, fázni fognak, erőszakosabbak lesznek. Elnézést kérek, ma Európa számos országába pár száz euróért fegyver kapható. Csak idő kérdése, hogy ilyen fegyveres összecsapások legyenek, és a politikának kutya kötelessége lesz erre választani. Meg lehet ezt előzni? Hát meg lehetett volna előzni, ha Európa határ. Késő? Most is meg lehetne előzni, azt mondom, hogy hónap nulla órától migráns nem lépett be az Európai Unió területére, de ez utópia, ezt soha nem fogják kimondani. Ha megnézem, hogy az Európai Unió szinte semmiben nem egységes, akkor ebbe sem lesz az, sajnos. Tényleg nem ijesztegetni akarjuk a hallgatókat, de akkor az a realitás, hogy jönnek a migránsok egyre többen, fegyvert fognak vásárolni olcsón, és abból fegyveres összecsapások várhatók, akár civil áldozatokra, meg városokban, meg mindenfelé? A válaszom az, hogy ma már fegyveres összecsapások vannak a migráns bandák közt. Ha valaki megnézi a francia nagyvárosokat, a brit nagyvárosokat, jelentős részében a migránsok elképesztő százalék arányban rendelkeznek. Tehát ez
teljesen logikusan prognosztizálható, hogy összecsapások várhatók. A politikának erre fel kell készülnie. Én azt látom, hogy Nyugat-Európa nagy részén nem teszi meg, kihátrál előle fél. Mi volt a svéd elv elmúlt 24 óra, hogy valahogy próbáljuk a migránsokat a nagyvárosokba integrálni. Könyörgök, évtizedek óta nem megy. Mit csinál a svéd középréteg? Fölmegy északabbra, mert oda nem jön migráns, és kimegy a nagyvárosokból, mert ott kevesebb a migráns. De ez egy rendkívül primitív, rövidtávú megoldás. És Magyarországon mire lehet számítani, hiszen Magyarország esetében azért működik a határvédelem. Nyilván gondolom így is vannak, akik áttörik a pajzsot, de mennyire lehet problémás a helyzet? A válasz az, hogy ma nem az, remélem holnap sem lesz az. A magyar lakosság ma nem befogadó. Ennek rengeteg oka van. Amikor polgárháború volt, lásd Jugoszlávia, akkor befogadtunk. Amikor orosz-ukrán háború van, a ukrán migránsokat befogadtuk, de általában a migránsokat nem vagyjuk befogadni. A másik az, hogy a magyar határvédelem jó, tényleg néhány ember át tud jönni, ezek döntő részét összeszedik és vitt. A taxisok hova viszik egyébként az embereket? A határa. Ez egy óriási ötlet. A határon kiteszik, hogy menj át. Én jelezni szeretném, hogy most van egy új helyzet. A szlovének lebontották a határkerítést. Tehát csak időkérdés az, hogy a migráns azt mondja, hogy oké, ettől kezdve Szlovéniának megyek, ettől kezdve az osztrák-olasz határig eljutok, és idézőjelben csak ott kell átkelnem. Új helyzetek vannak. Az osztrákok tökéletesen látják, hogy a magyarok az ő biztonságukat is védik. A szlovénok elnézést kérek, nem. Köszönjük szépen, és akkor egy kicsit ide tartozó kérdés. Interjúk során többször említette, hogy csak idő kérdése, Nagy Albánia létrejötte. Tisztelettel érdeklődnék, hogy milyen helyzetben van Albánia. Tudtommal Európa egyik legszegényebb állama. A koszovói terület békés úton, vagy a koszovói területet békés úton vagy háborúval szerezné meg, mely nagyhatalmak támogatják. A szerbek mellé nem sorakoznak fel Oroszország és legalább Montenegro. Továbbá kíváncsi lennék Olaszország és Albánia viszonyára, mik a magyar külpolitikai célkitűzések az országgal kapcsolatban, mennyiben érintené egy ilyen konfliktus Bosznia helyzetét, illetve kérdésem, hogy mi Bulgária és Görögország helyzete, tudtommal a nagy bolgár állom egész Macedónia meghódítása, a görög állam pedig Dél-Albániából is szeretne területet, ezekre van reális esély. Ez olyan, mint valami vizsga kérdés így Albániával kapcsolatban. Ez olyan, mint egy nagy doktori disszertáció. Fél évet, 300 oldalt is megválaszolom. Kezdjük az elején. A jugoszláv bomlási folyamat egyes számú kérdése, hogy véget érte. Szerintem nem. A második számú kérdés az, hogy életképes-e Bosznia-Hercegovina. Szerintem nem, de ez bármelyikről lehet egy fél órán beszélni. A harmadik kérdés, hogy reálisan Nagy Albánia létrejött-e. Szerintem igen, amire nincs válasz, hogy mikor. A következő az, hogy ki fogja vezetni ezt a Nagy Albániát anyagilag kívülről. És én nagyon sokszor elmondtam, hogy erre két ország képes, vagy Törökország, vagy Szaúd-Arábia. Kettő teljesen más jövőképet mutat. Következő. Ha megnézem a mai balkáni politikát, elnézést kérek, a szerb-koszovói helyzetben van 24 órán belül enyhülés és feszültség. Mi az enyhülés, hogy mindkettő elfogadja most a megkötött tegnapi dokumentum alapján a másik hivatalos papírjait? Mi a nem enyhülés, hogy továbbra sincs megállapodás a fő kérdésekről, a rendszámról, a Koszovóban élő szerbek helyzetéről és a többi. Én erről most nagyon sokat beszélgettem, de én a szerb oldalon Vajdaságban. Nyilván itt teljesen más vélemény hangzott el, mint a koszovóiakkal beszélgettem volna erről. Nincs megállapodás. Szerbia számára van egy életfontosságú kérdés. Mi fontosabb számomra Szerbiának? Az európai integráció vagy Koszovó? Erre a szerb kormánynak kell választ adni. Ez egy nagyon-nagyon nehéz. Ez a kérdés az, hogy a jobb kezembe vagy a bal kezembe harapjak-e bele Görögország. Görögországban nincs abban a helyzetben, hogy a határainál bármilyen változást elérjen. A görögök fő ellensége ma a vele szövetséges Törökország. Törökország évtizedek óta nem tud belépni az Európai Unióba, óriási a feszültség. 200-szor elmondtam, elmondom újra. Akit ez érdekel, a török korábbi miniszterelnök megírta a visszaemlékezését, Davutoglu stratégiai mélység, ezekre válaszol. Bulgária. Bulgária ma Európa egyik legszegényebb állama, nincs abban a helyzetben, abban így, hogy ábrándozzon Nagy Bulgáriáról, hogy ebből bármit tegyen, arra nem. Albánia. Csodálatos a tenger.
ja, olcsó, óriási a korrupció. Ha megnézem, azt 15 év alatt 1 millió albán csempésztek át Nyugat-Európába törvénytelenül. Ha megnézem ma, a prostitúció tombol. Ha megnézem a szervkereskedelemben, a mafiákban, az albán bandák Európa vezető helyén vannak. Tehát az egész Balkán ugyanúgy, mint elnézést kérek, Otto von Bismarck alatt egy puskaporos hordó, és a helyzet nem változott meg, az idők megváltoztak. Köszönjük szépen, és akkor most térnénk rá az orosz-ukrán háborúra, ahol szintén... Elnézést, ha add az idő nekem fél évet, én 300 oldalba ezt kifejtem. És akkor lesz egy újabb doktori cím. Akkor most jöjjön az orosz-ukrán háború, és ezt elsőként beszéljünk a zaporizsiai atomerőműről, ahol sok minden történt a héten, többek között hát lehetett látni, hogy az oroszok lekapcsolták az áramellátásról a reaktorokat, aztán valamennyit visszakapcsoltak. Azt is lehetett hallani, hogy elfogtak olyan amerikai tarackot, amely elvileg lőtte a zaporizsiai atomerőműve, és nagyon sokan már ilyen nukleáris apokalipszist vázoltak ezzel kapcsolatban. Hogy látja a tanár úr most a helyzetet, mi lesz ott? Egy, olyan fokon hazudnak mind az oroszok, mind az ukránok, hogy Budapestre ezt megítélni nehéz. Kettő, föl kell tenni egy rendkívül egyszerű kérdést. Kinek az érdeke az atomerőmű lövése? Én erre nem akarok választ adni, ezt minden hallgató döntse el saját maga. Három, a brit védelmi miniszter, aki nyilván szakértő, azt mondta, hogy ő szívesen megnyomná az atomgombot, hogy atomcsapást mérjenek Oroszországra. Az ötlet idézőjelbe kiváló, csak a kérdés az, hogy mi lesz másnap a harmadik világháború második napján. Tehát azt látom, hogy az erőmű ma megint egy hihetetlen érdekes a valós politikai probléma és PR-fogás. A Zelenszky naponta ezzel szórakoztatja a világot. Most a Vajdaságban egy kabarén ültem, és mikor meglátták, hogy ott vagyok, akkor a művész, aki előadó volt, azt mondta, hogy most már egyszer elmondja nekem, hogy nem Zelenszkyt kell mondani, hogy én mondom, hanem Zelenszkyt. Mondtam, rendben van, egy életre megjegyzem. De hát az ukrán politikában elnézést, nincs változás. Elnézést, mit mondott Ukrajna kazasztáni nagykövete néhány napja, hogy most kell minél több országból nincs, hogy a gyerekeinknek kevesebbet kelljen. Ez ostobaság, ez fajándulat. Az elmúlt néhány órában mondta Melnyik, aki tökéletesen alkalmatlan nagykövetnek, ő a német országi nagykövet, hazamegy külügyminiszter helyettesnek, hogy ő elítéli a 100 miniszterelnököt, mert az orosz barát. Nem ez a feladata egy nagykövetnek. A spanyolországi ukrán nagykövet azt mondta, hogy Spanyolország micsoda dolog, hogy május óta nem szállít fegyvereket. Mert a spanyol nem a kormány nem azt mondta, hogy öreg ingyen kapott, fog be a szár, hanem azt mondta, hogy szeptemberbe küldjük a következőt. A Vatikánban lévő ukrán nagykövet elítélte a pápát, hogy lehet az, hogy kinyilatkozott az ukrán, az orosz filozofus megölt lánya mellett. Tehát elképesztő irányba mentek el az ukránok, ezt előbb-utóbb az amerikai politikának észre kell venni. A Zelenszky és az amerikaiak hadszászok kimondták, hogy ez nem amerikai háború. Itt az ukránok mögött egyértelműen néhány ország áll, első helyen az Egyesült Államok. Az atomerőműnél ténylegesen nagyon nagy a feszültség, egy atomerőműnél, láss Csernobil, nagyon komoly problémák lehetnek. Ezt eddig hál' Isten a világ megúszta. Én azt tudom mondani, hogy imádkozzunk azért, hogy ne legyen újabb ilyen atomkatasztrófa, nem lehet kizárni. Jelenleg, ha jól emlékszem, egy erőmű működik az atomerőműben belül, ez szolgáltatja az áramot, hogy mi az orosz cél, a többi beindítás, az atomerőmű átvitele, energiaátvitele a Krimbe, ezt Budapestről nem lehet megmondani, de tény az, hogy jelenleg az ukrán propagandának ez az egyik célterülete. De azt azért lehet tudni, hogy most az oroszok lövik azért, hogy azt mondják, hogy az ukránok lövik, vagy az ukránok lövik valójában amerikai fegyverekkel? A válasz az, hogy lehet tudni, de aki ezt kimondja, vagy holnap Moszkva tiltakozik, vagy holnap Kijev és Washington tiltakozik, mivel én csak egy hülye egyetemi tanár vagyok, sok mindent mondhatok, az oroszoknak nem célja az atomerőmű lövése. Mikor ilyen atomerőmű körül megy az erőfitoktatás, akkor azért az tényleg adhat okot aggodalomra. Láttuk, hogy Csernobilnál mi történt, és pont tegnap Vaskeresztes, vagy nem, Felsőcsatár településen jártam, sétálgattunk ott, és találkoztunk egy kedves házaspárral, és vele beszélgettünk arról, hogy ugye Csernobilt követően nagyon lassan érkeztek meg a hírek Magyarországra, elteltek napok. Most azért már teljesen más a hírközlésnek a sebessége. Nyilván soha ne történt
történjen ilyen, de hogyha valaki azt hallja Magyarországon, hogy felrobbant egy atomerőmű, vagy valami nukleáris katasztrófa történt Ukrajnában, akkor Magyarországon van teendője egy átlag embernek? A választ azt, ezt a politika fogja eldönteni. Egy, remélem, hogy nem robbant föl, mert ez Európa legnagyobb atomerőműve. Kettő, relatíve messze van Magyarországtól. Három, itt egy atomkatasztrófa az előrejelzések szerint sokkal erősebb lenne, mint Csernobilnál. Csernobilnál emberi mulasztás történt. Csernobil esetében a svédek hozták nyilvánosságra, amikor észlelték, hogy teljesen megváltozott a sugárzás. Csernobilt az orosz akkori szovjet vezetés előtt letagadták, és a szovjet vezetés szintén letagadta. Tehát Csernobilnál rengeteg dolog történt, ami remélem nem ismétlődik meg. Én Csernobil után voltam Németországban, egy idegenvezetőként egy busszal, és a határon Passaunál leszállították minket, és nézték Geiger Müller számlálóval, hogy mekkora sugárzásunk. Mondom, ember, hát mi nem vagyunk messze Passautól, nem baj, elő van írva. Tehát minden ilyen helyzetben érvénybe lép egy protokoll, ami lehet, hogy egy baromság, de akkor is megcsinálják. Nekem az is fura volt, hogy Ukrajnába közölték, hogy kiosztották a lakosságnak a jódot, hogy ezt bevegyék atomkatasztrófa esetén. Nem akarom minősíteni, ezt belevág az ukrán általában hozott intézkedésekbe, ezek nem túl bölcsek. De látjuk, hogy Romániában és Szlovákiában is osztogatják a jód tablettát valami fajta katasztrófára készülve. A válaszom az, hogy remélem, hogy Románia és Szlovákia téved. Én most körülbelül 4 óra múlva már szlovák területen leszek, és ma este előadást tartok. A szlovák védelempolitika rendkívül érdekes, ők átadják a régi szovjet, majd orosz haditechnikát Ukrajnának ingyen, cserébe egészen modern haditechnikát kének. A lehetőség van szintén ingyen az amerikaiaktól. Na, a másik dolog, ami érdekes volt nekem, hogy a héten volt, hogy 1,5 éve kitört a háború, és ezzel kapcsolatban kiadtak az ukránok egy olyan közleményt, hogy Oroszország még mindig kapitulálhat, különben az át kell élniük, hogy a saját területükön semmisítik majd meg őket, illetve ezen a héten mindenféle politikus Erdogántól kezdve az ukránokon át a britekig arról beszélt, hogy Oroszországnak a Krímet is vissza kell adni Ukrajnának. Miközben tudtommal, hát ez a háború most jelen állás szerint nem a Krímről szól, hanem sokkal inkább jelenleg a Donbassról. Hogy került ennyire képbe a Krím, és van-e realitása annak, hogy ezt akár vissza tudják szerezni az ukránok, akár, ez most álnaív kérdés lesz, visszaadják az oroszok? Minden évben az ukránok megrendezik a Krími fórumot. Tavaly ezen 40, idén ezen 60 ország vett részt. Ez idén egy videokonferencia volt, ahol aki elment, az a lengyel államfő volt, a Duda, a többiek nem. Na most egy ilyen konferencián bármit lehet mondani, még az Erdogánnak is, mert a Erdogán rendkívül vigyáz, és patika mérlegen méri, hogy jó kapcsolatokat ápoljon Kijevvel, Moszkvával, Brüsszellel és Washingtonnal. Ebből Brüsszel számára a legkevésbé érdekes. A kérdés lényeg az, hogy van-e esély a Krím visszaadására. Még egyszer, én csak egy hülye egyetemi tanár vagyok. Nincs. Az oroszok a Krímet nem adják vissza, orosz többség van, ott van az orosz flotta bázisa, Oroszország egyetlen mélytengeri melegvízi kikötője nincs. Most, hogy az ukránok milyen jelentéseket írnak, ha nekem adnak 3 napot, egy üres szobát és élelmiszert, italt, én megírom a libiai, a kameruni, a nigeri biztonságpolitikát, igaz, hogy semmi köze nem lesz a realitásokhoz, de a rendelkezésre álló adatok alapján. Amit az ukránok most csinálnak, az egyszerű propaganda. Azt is láttuk, hogy a héten... Hát közé tették azt, hogy a háború első 1,5 évében 9000 ukrán halt meg. Elkezdtem számolni, matematikailag nem jön ki, pont. De az se jön ki, hogy talán 100 000 oroszra teszik a... Tehát, hogy 100 000 az orosz becsült áldozatok száma, az meg túl van becsülve, nem? Természetes. Így, ha valaki megnézi, a Putyin aláírt egy rendelkezést az elmúlt 48 órában, hogy 137 000 fővel megemeli az orosz haderők létszámát. Ez összefügghet egyébként azzal, hogy ennyi volt a halálos áldozatok száma? Ez összefügghet azzal, hogy a háború sokkal tovább tartott, mint gondolták. Ez összefügghet azzal,
hogy új stratégiai irányokat kell kijelölni Ukrajnába, meg kell határozni a katonai biztonságpolitika majd politikai célokat. Az pont ez lett volna a kérdésem, amikor udvariatlanul közbeszakítottam, hogy amikor most Putyin aláírta ezt a rendeletet, az tulajdonképpen mit jelent, hogy továbbra sem akarja elrendelni az általános mozgósítást, és ezért inkább megnövelte a hadseregnek a létszámát? Így van, mert ő azt mondja, hogy ez nem háború, ez a valóságban természetesen háború. Ezt belpolitikai okok miatt nem akarja kimondani. Most van egy nagyon érdekes dolog, G20. Leül egymással tárgyalni Kelet és Nyugat, és az oroszok és a Nyugat, igen vagy nem, Biden. Mekkora hatása lesz az egész amerikai belpolitikára, hogy az amerikai sajtó Biden fia kapcsán hazudott, és Biden trükkökkel juttatták elnöki pozícióhoz, zárójel ő is az isen hangsúly alkalmatlan arra, hogy az USA elnöke legyen következő. Félidős választások, mekkorát nyernek a republikánusok? Az egyik házban lesz-e többségük, vagy mindkettőben? Vagy valamilyen módon a demokraták képesek lesznek a többségüket megtartani? Ez ma úgy néz ki, hogy valószínűtlen. Jöjjön akkor most egy kérdés. Kedves tanár úr, ha a szegénység jön, akkor szélsőségek is felemelkedhetnek. Azt mondta, hogy a káoszban lehet halászni, de ha túl nagyra nő, akkor mindenki veszít. Putyin tudja zsarolni Európát a gázzal, de ha elzárja a gázcsapokat, és emiatt megbukik sok nyugati vezető, akkor sem biztos, hogy javulna az orosz-európai uniós kapcsolat. Értem ez alatt, hogy felerősödhet az antiszemitizmus, az oroszokat hibáztathatják az emberek. Ön szerint, ha Putyin tényleg elzárná a gázcsapokat, akkor az enyhítené vagy elmélyítené a konfliktust? Értem ez alatt, hogy feloldják a szankciókat, vagy több fegyvert küldenek. Ön szerint mennyire fog Európa radikalizálódni az elszegényedés miatt? Üdvözlettel, Csanád, utóirat, van vodka is a grapefruit üdítőben, amit iszik? Ez egy rossz indulatú posztkommunista, aliberális kérdés, tehát nem válaszolok, egyébként nincs. A másik megjegyzésem az, hogy Putyin elzárhatja a gázcsapokat, de előtte Európa hozta meg a szankciós döntéseket. És az egésznek nem az a kulcsa, amit ő kérdez, az egésznek az a kulcsa, hogy mi az amerikai cél. Megengedi Amerika a szankciók feloldását, ebben a pillanatban az oroszok tudják a gáz szállítani. Mi lesz az orosz-ukrán háború vége? Én elmondtam múltkor, a NATO főtitkára, akit nagyra becsülök, azt mondta, hogy a háborút Oroszország nem nyerheti meg, én hozzátettem, igaza van, Ukrajna sem nyerheti meg. Na most, ha mindkét mondat igaz, akkor ebből néhány következtetést le kell vonni. Európa ma gáz nélkül nem tud meglenni. Én minden nap végignézem a német híradásokat. Németországban óriási botrányok vannak, mert nem tudták az orosz gázt pótolni. Az, hogy egy kelet-német, volt kelet-német tartomány, száz ország miniszterelnöke kiállt a gáz mellett, és egy ukrán nagykövet rendre utasítja, ez minősíthetetlen. Tehát Európa aggódik már, és fél a jövőtől, fél a tértől, és fél a szegénységtől. Jött egy kérdés a G20-hoz kapcsolódva, amely így szól, hogy milyen szerepet játszik Indonézia manapság a világ eseményeiben? Egy, a világ legnagyobb muzulmán állama. Kettő, rendkívül komoly szerepe van abban a térben, ahol Kína, Ausztrália, Amerikai Egyesült Államok vannak. Tehát Indonézia ma ilyen szempontból fontos, nem globális játékos, nem is akar az lenni. Hát ha már ez szóba jött, akkor hagyd mondjam, mert Indonéziának volt egy köztársasági elnöke, Sukarno, aki járta a világot, hihetetlen karizmatikus politikus volt, amerre járt, nőt követelt magának. Megtörtént, nem mondom melyik országban, hogy reggel azt mondta, hogy kéri a felvételt, hogy éjjel hogy szeretkezett, mire azt mondták meg, hogy nincs felvétel, aztán ne hülyeskedjenek. Hát a Szovjetunióban is megkapta a felvételt, kéri, megkapta, és ő meghirdette a NASZAKOM elvet. A nacionalisták, szocialisták, kommunisták összefogását. Igen, de ellene annak idején egy Untung nevű alezredes pucskísérletet hajtott végre. Ezt a hadsereg szétverte, és Indonéziában a hatalmatlan a hadsereg. Nem tudom, mi ez a név ma, hogy Suharto, Nasution, mondja még valakinek valami, szerintem nem, de Indonézia ma a 20 állam egyike, nem több és nem kevesebb. Én pedig annyit tennék hozzá, hogy pár évvel ezelőtt voltam Balin, ami Indonézia része, és szerintem az egyik legszebb nyaralásom volt, nagyon kiváló hely, úgyhogy mindenkinek ajánlom tisztelettel, és ide is vonatkozik az, hogy a repülőjegy az egy kicsit drágább, ugyanakkor az ott létet pedig nagyon költséghatékonyan lehet kihozni. A tanár úr jár Balin? Nem, viszont erre egy megjegyzés, egyre több olyan ember van nyugaton,
aki azt mondja, hogy télen fűteni kell, és az drága, így fölülök a repülőre szeptemberbe, elmegyek és visszajövök márciusba, Floridából, Baliból, Kenyából, mit tudom én, Maldívról, bárhonnan, és olcsóban jövök ki, mint ha otthon maradok. Egy megjegyzés. Nekem minden vágyam mindig a Milocseri királyi palota volt, királynői rezidencia, ez a Kotrőből, bocsánatot kérek, a Kotrőből néhány kilométerre Sveti Stefánnal szemben van, és tele volt mindig német munkanélküliekkel 70-80-as években, és elmondták, hogy ott élni olcsóbb, mint otthon. Pont. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy ma is velünk tartott a tanár úr is, és a kedves hallgatóknak is köszönjük a figyelmet. Ez volt a Kérdezzen Nógrádi Györgytől mai adása. Búcsúzunk, és legközelebb ismét jelentkezünk. Viszonthallásra. Köszönöm szépen, viszontlátásra.